Ez a 11. kerület. Nem túl veszélyes terület. Egy dolog van, amitől kicsit félünk. Meg kell osztani mással, amit tépünk. Azért, mert otthonom ez a koli. Attól még nem leszek proli. Szeretem az EU támogatás illatát. A felét ellopták, de sehol a kínhalál. Rendet kordában a portás tartja. Helyzet van, Zoli csak ennyit mond. Már eddig is le volt tépve a karja. Elhesseget, nincs itt semmi gond. Csütörtök, eljön az iváshoz a kedv. Felborul a jól megszokott rend. Jöttél fel az esti sterbire? Kérdezik sokan. Á, csak lejöttem inni egyet akciósan. Rá kellett jönnöm tegnap este. A büfében a kozel sárgára van festve. Ha ételt készítesz, nem az a sorsod. Joe, ne rakd bele az összes borsod. Van itt nekünk egy 10 éves hagyomány. Megnyerni a sóhajtást évről évre együtt. Ezt elveszni bizony nem hagyomám. Ettől a bolya is fallosz, nem maradt pegyhütt.